Köszöntjük a kedves nézőket, ez a Kult 30 az értékes fél óra, az M5 csatorna kulturális magazinja. Zene, tánc, festészet, fotó és népi iparművészet is szerepel majd a mai műsor palettáján, de ahogy már megszokhatták, mai zenével kezdünk. Egy nagyon különleges formáció, a Vadalma Együttes játszik nekünk. Sírva mos a kútnál, ez a barna kislány. Sírva mos a kútnál. Sírva mondja az édesanyjának, szeretőjét viszi katonának, szeretőjét viszi katonának. A Vadalma Együttest hallották, kedves nézőink, ők csináltak szuper hangulatot itt a mi stúdiónkban. Hamarosan az énekesnővel, Bozzai Zinával fogunk beszélgetni, de előtte nézzük, hogy milyen témákkal készültünk még önöknek a ma estére. Többek között szó lesz a Zsizel című romantikus balettről is, amely az Erkel Színházban lesz látható, valamint bepillantunk a szolnoki munkácsi tárlatba is. Aztán egy debreceni játékkiállításra is ellátogatunk, és vendégünk lesz majd Kolumbán Zsuzsa népi iparművész, aki a csodálatos babáit is magával hozza majd ide a stúdióba. Most pedig, ahogy ígértük, Bozzai Zina a vendégünk, vele beszélgettünk, hát csodálatos zenét hallhattunk, és a közönség is csoda zenét hallhat holnap a Fonó Budai Zeneházban a koncerteteken. Mi mindennel készültetek? Ja, köszönöm szépen. Igen, készítettünk olyan népdalokat, feldolgozás, hogy hangszeres kíséret van, ami hagyományos, van, ami komponáltam, és van, ami improvizálnak, szóval különböző, nagyon nem minden dal ugyanúgy szól, mint ami most játszottunk. Na, egy dolgot mondjunk el a nézőknek, mert szerintem ez nagyon fontos, hogy te San Franciscóban születtél, és felnőttként tanultad meg a magyar nyelvet egészen kitűnően, igen. És bár mondtad itt az adás előtt, hogy hát nem mindent értesz pontosan, viszont a dalban egyszerűen semmilyen akcentus nem hallani, szóval olyan szépen, ízesen ezt a magyar népies motívumokat kihallani. Azt mondtam az elején, hogy ez egy nagyon különleges formáció, a Vadalma Együttes, mert hogy a zenésztársait sem magyarok, hanem amerikaiak. Ők hogyan viszonyulnak a magyar zenéhez, a magyar népzenéhez, amikor ők találkoztak ezzel a zenével? Hát én mutattam nekik ez a zenét, és nagyon érdekelt nekik. Mutattam nekik ilyen eredeti felvételek, ami olyan nagyon
gyönyörű, tele van díszítéssel, és érdekes skálák, ritmusok, minden, ami zenéleg nagyon érdekes nekik. És az amerikai közönség hogyan fogadja a magyar népzenét, hiszen, hogyha jól tudjuk, akkor San Franciscóban is rendszeresen koncerteztek. Igen, és ez nagyon fontos nekünk, hogy nem csak magyaroknak, hanem mindenkinek adunk koncertet, mert ritka az a lehetőség az amerikai közönségnek, hogy tudnak hallgatni a magyar népzenét. Most hazaköltöztél, ide Igen. költöztél Budapestre, Igen. a zenésztársak is itt élnek most? Nem, San Franciscóban élnek, igen. Na hát akkor az nem lehet könnyű azért ezt így Igen, ez az új helyzet, az nem könnyű, de úgy van most, hogy oda megyek, koncertezünk, és ők ide jönnek. Hogyan szoktátok összeválogatni a repertoárt? Honnan szemezgetsz? Én választom a repertoárt, igen. És ugye ezek különböző tájegységekről összegyűjtött, tulajdonképpen paraszti hagyományokból való dalok. Honnan gyűjtöttétek, honnan gyűjtötted össze ezeket a csodálatos dalokat? Nagyon sokat tanultam itt Budapesten, a mentoraimtől, ott az Óbori Népzeneiskolában, vagy a Hagyományok Házában, Ágocs Gergőtől, Fábián Évikétől, Navratil Andreától, szóval itt Budapesten és népzenetáborokban, és aztán amikor majd kicsit jobban beszéltem a nyelvet, akkor jártam faluban is. Nemrég Erdélyben is koncertet adtatok. Hogyan sikerült? Nagyon jól sikerült, köszönöm szépen. Nagyon szép élmény volt az nekünk szerdán Szatmárnémetiben, mert nagyon szép volt a közönségnek, mindenki szólt, hogy gyönyörű volt nekik, és szerintem valahogyan jobban értünk egymást, mert mind határon túli magyarok vagyunk, és nekik is nagyon fontos az, hogy tartunk a hagyományaink, még a nyelvünk is, és értenek, hogy mi az élni egy másik kultúrában, vagy ilyen két kulturális helyzetben. Szóval jobban tudunk megérteni egymást. Ezeket a csodálatos szövegeket le lehet fordítani angolra? El tudod mondani a zenésztársaidnak? Igen, mert annyira Persze. gazdag nyelv a magyar nyelv, hogy nehéz elképzelni, hogy angol nyelven is ilyen De persze díszesen. lehet. Hát ez nem ugyanúgy, de lehet fordítani, és mindig fordítom minden szöveg, nem csak nekik, hanem a népdalkörömben is. Szoktam adni workshopok, még minden, és mindig fordítom az egész szöveg, igen, mert enélkül nem lehet érzeni az egész. Nagyon szépen köszönjük. Holnap tehát a Fonó Budai Zeneházban látható, hallható ez a koncert este 8 órakor. Köszönjük szépen a beszélgetést. Sok sikert kívánunk. Mi pedig maradunk továbbra is a zenénél. Adorján